meg így süti a banánt, kirántott banán. Leropogott. Amúgy nem rossz. Tehát itt ilyen a helyi élet. Kijönnek ide teázni, valamit elrákcsálni, ez egy ilyen kis közösség. Ulala! Ulala! Itt meg annyi hely van, az óceán, friss levegő, nagyon jó. Hi! How are you? Meg az emberek is olyan kedvesek. Sziasztok, Dominik vagyok. Itt vagyok Kocsiba, ami egy város Dél-Indiába, Kerala tartományába, és ebben a videóban szeretném, ha együtt felfedeznénk ezt a városkát, ami valójában szerintem India egyik legnyugisabb városa. Tehát, hogyha láttátok az előző videómat, ahol Mumbaiban voltam, ott az iszonyat nagy tömeg, zaj, itt meg teljesen ellenkezője, nyugi, tényleg mindenki kedves, mosolyog, teljesen más, teljesen más. Tehát, hogy direkt úgy érzem, hogy végre bírok lélegezni. És itt található India legrégebbi keresztény temploma, úgy hívják, hogy St. Francis Church, magyarul Szent Ferenc templom, és pont itt állok amúgy előtte, valójában nagyon öreg, már 500 éves. És ezt a templomot a portugálok építették, és itt temették el Vasco da Gamát, aki az első európai volt, aki a tengeren átjutott el ide, és azóta már elvitték a maradványait vissza Portugáliába. Na de menjünk is, kukkantsunk be! Cipőket azt le kell venni, általában templomokban itt. Hát csak úgy látszik a kor rajta, majd szépen rendben van tartva. Érezni azt a nagyon régies építkezési módot, meg a festés. Itt vannak is ilyen ventilátorok fönt, hogy az emberek ne izzadjanak annyira, amit amúgy eléggé fontos. De amúgy kis egyszerű templom, és elvileg úgy van, ahogy építették, tehát nem nagyon módosították. És amúgy furcsa belegondolni, hogy itt ülök, ahol Vasco da Gamát eltemették. És amúgy ez a város, vagy legalábbis ez a része elég turistás, tehát így látni amúgy sok ilyen turistás éttermet, meg kávézót, meg hát eleve fejlettebb, rendezettebb, meg több a turista is. Nagyon helyes kis épületek amúgy, és amikor ezt a templomot építették, igazából akkor... Hi. Ja, nagyon sok a tuktukos, mindig kínálják fel, hogy körbe mutatják nekem a helyet. Az ember nem győzi lerázni őket. Ja, úgyhogy... Hi, tuk-tuk, Ferrari, Ferrari. Hello. Just walking. Thank you. No. Okay. Mit akar? Yes. This place, photo place. I know. 1 hour. 1 hour tour. Yeah. Yeah, small money. But I'm walking here now. Thank you. I saw the nice place. Thank you, Brian. I know. It's not my first time. Thank you. Hi. Na.
Tehát amúgy most jön a városnak az a része, ahol célponttá válok. Kis utcai kajánákat lehet találni. Na és itt amúgy nagyon kellemes és nyugis sétálni. Ilyen gyönyörű szép épületek, meg hatalmas fák, hatalmas. És ja, amúgy az előbb még nem fejeztem be, hogy valójában amikor azt a templom is épült, akkor kezdődött meg itt a gyarmatosítás Indiába. És valójában először a portugálok, aztán a hollandok, és utána meg az angolok, tehát ilyen 500 éven keresztül gyarmat volt kb. És ez is látszik amúgy ilyen különböző stílus a házakon, meg az épületeken. Amúgy összehasonlítva az ország másik részével, mintha nem is India lenne tényleg. Teljesen más a hangulata. There is for the Santa Cruz. I know. Straight going to bazaar. Yeah, that's the bazaar. All spices coming by. Yeah. Thank you. Now, where are you going? I'm just walking. Video okay? Your video okay? You want? Yeah. Speak, keep calling. Yeah. Here. How are you? Okay. Megállított, megint próbál valamit rám tukmálni. I'm going now. Going, okay. Thank you. Welcome. Thank you, my friend. Later? I don't know. I'm just walking now. Thank you. Later this places. Okay, I know. Thank you. Hát mondjuk kicsit fárasztó, hogy minden tuk-tuk vezetővel ezt így le kell dumálni, de most már kicsit úgy próbálok távolságot tartani majd. Ennek az utcának amúgy nagyon jó hangulata van. Jó kis nyugis, zöld, tele növénye. Majdnem olyan, mint az ember egy ilyen parkba sétálna, egy ilyen erdős részen. Hogy látjátok azokat a hatalmas fákat. Milyen kis puccos étterem van itt, meg egy Pizza Hut is van itt. Tényleg már majdnem olyan, mint az ember nyugaton lenne. Még egy helyi buszmegálló, de az már nem annyira nyugatias, de itt szeretik amúgy így kiszínezni a buszokat, meg a kamionokat, meg belülről is. Valamit itt árulnak a sarkon. Remélem, hogy teát, mert akkor benyomok egyet. Hello, namaskar. Hi. Hi. Chai is good? Good chai here? Okay, I will have one chai. Sorry, what do you have? You have banana? Aloo bonda. Vada? Dal vada. Aloo vada? Potato? Or? Ana. That's Erengya. okay. Erengya. Can I have one banana and one this and one chai? Meg így süti a banánt. Kirántott banán. Meg a tea meg itt jön ki. Okay. Thank you. One chai? Okay. Na, így jó te, így már elő van készítve, így gyorsan megy. How much? 30. For you? Thank you. No. You sit there. Yeah. Sit down.
Okay. But I think I sit there, I can put... Thank you. Felajánlott, hogy leüljetek, de így legalább le tudom tenni a teámat magam mellé, mert videózni amúgy nehéz lenne. Na, amúgy ez a két valami, ez a tea, ez 30 rupia volt, ami nagyon olcsó. Tehát ez a sült banán, ez fogalmam sincs, hogy mi, mint hogyha valami borsó, csicseri borsó, valamilyen massza ki lenne rántva vagy megsütve. A csájt, meg hogyha valaki nem tudja, ez indiai ilyen teljes, fűszeres tea, amúgy nagyon finom. Nekem amúgy nagy szenvedélyem, meg hát függőségem is. De finom. Na mondom, majd így leteszem mellém, aztán majd így csipegetem. Kóstoljuk is meg, hogy ezt a valamit, ami nem tudom mi ez, de elég olajosnak tűnik. De rokko volt. Amúgy nem rossz. Bye, bye. Kedves helyiek. Amúgy örülnek a turistáknak, meg ha látják, hogy videózol, még szeretnek szerepelni is. Nem is tudom mihez hasonlítani, olyan, mint majdnem mint a panír, kirántott húsról, amikor csak a panírt teszed, csak ilyen darabok vannak benne. Ennyien csípős. Kóstolom a sült banán. Ez finom. Még forró, alig bírom fogni. Amúgy a banánt, amit sütnek, az teljesen másfajta banán. Az ilyen sokkal nagyobb, keményebb, tehát ilyen sütnivaló. Tehát amit otthon van, azt nem próbál nagyon megsütni, mert az nem lesz olyan. Ott van a kezében, ott pucolja mindjárt. Tehát itt ilyen a helyi élet. Kijönnek ide teázni, valamit elrákcsálni, ez egy ilyen kis közösség. Meg leöblítem ez az isteni teával. Amúgy hallottatok már az angol teáról, ott valójában tejjel isszák. Valójában hideg tejet öntenek bele egy kicsit, és még se cukor, sem nincs benne, tehát nekem az nem annyira jön be, tehát ez egy ilyen fejlesztett változata az indiai tea. Valójában szerintem, ja. Igazából az angoloktól tanulták el, úgy tudom, csak tovább fejlesztették. Láthatni, hogy milyen modern épületek vannak. Persze amúgy itt a többsége amúgy ilyen szállás kiadva, hotel. Nagyon sok a vendégház itt. Például én is ott, ahol lakok most, az ilyen, hát egy családnak az otthonával lakok. Kiadják a szobát. Na és most mutatok valami érdekeset. Itt van a Santa Cruz Bazilika, amit valójában Kocsi legszebb épületének tartják számon. A portugálok építették 500 évvel ezelőtt, majd a britek újjáépítették a 19. században, de meghagyták a portugál stílust. Azt tudni érdemes, hogy amúgy itt kezdődött meg a gyarmatosítás, és itt amúgy a lakosság nagy százalék amúgy keresztény meg. Hát néhány különböző vallás, tehát itt nem annyira domináns a hindu, mint India másik részén. De nézzük is meg belülről. Szokás szerint cipőt le kell venni. Hát sajnos valamiért videózni nem engedtek, csak fotózni. Próbáltam sunyi módon, de lebuktam, úgyhogy mutatom a fotókat, amit készítettem. Nagyon érdekesnek tartottam azt, hogy a templom tényleg milyen színes belülről. Igazából ez is az indiai kultúrát viszi bele a bazilikába, meg a kereszténységbe. Na, hát akkor elérkeztünk amúgy a tengerparti részhez. Talán ez az egyik legérdekesebb része amúgy. Itt árulnak amúgy ilyen rákcsálni valókat, ruhákat, meg arra hátrébb lesz majd több minden.
Tehát ez ilyen turista sétány, ahol különböző ilyen szuvenírokat lehet venni, ruhákat. Hi, brother. Good evening, brother. Good You evening. wanna see some places? No, thank you. I already talked to many people, thank you. Sorry. Itt már úgy kezd érdekesebb lenni a dolog. Nekem nagyon tetszenek ezek a fák amúgy, hogy ilyen hatalmas, meg így benő mindent. Nézzük meg, hogy mi van itt. Ez amúgy az egyik legnagyobb nevezetessége kocsinak. Mindjárt megmutatom. Tehát ezek a kínai halászhálók, amit kínai kereskedők itt több száz évvel ezelőtt hoztak be, és még mindig ugyanúgy üzemel. Majd meglátom, hogy később, hogy kicsit közelebb tudok-e menni hozzájuk, hogy megmutassam. És akkor itt van a halpiac, amit így frissen kifognak a tengerből. Friss hal. Az éttermek amúgy vásárolják fel. Hát ki mit fog? Nem azt. Yes, thank you. Yes, if you buy here, this is our restaurant. Where you Okay, thank you. Rákok, minden. Ja, tehát azt mondták, hogy itt megveszed a halat, ott meg nekik van éttermük, és megcsinálják neked. De ez a park, ez valami eszméletlen, ezekkel a fákkal, olyan ereje van amúgy. Direkt békét sugároz az egész. Yes. Amúgy nem emlékszek rá, de soknak olyan hasonló ábrázata. Na, itt vannak. photo Chinese. Photo. Operating, demo. You are trying full type video photo story. I will operate it. Okay. I will explain. Please get it. You explain what? Yes, I will demo operating and you are join full type video photo. Can you do now? Yes, only on demo. Yeah? Join full type video sign. Okay? I will explain. Please get it. Yeah. Hát meglátjuk, hát azt mondja, hogy elárulja, hogy megmutatja, hogy működik. Hát nézzük meg. Amúgy itt nagyon jól néz ki. Come on. Akagorgálni egy De szép. Na ez gyönyörű. Mondjuk kicsit attól tartok, hogy ne essen bele a kamerám, mert ez se egy életbiztosítás itt végig sétálni. Látszik, hogy nagyon régi. Here? Yes. Coming from? Hungary. Your name? Dominic. My name is Joseph Alexander. Joseph. Nice to meet you. This is Chinese fishing net. Yes. And 700 DA is all the technology. 5 months, 6 months only make in here. One day 200, 300 up and down pulling. Very hard job. This one my hands can't. This one owner, other man. 30% money cost to owner, 70% money is people share. That all China fittings and port is only a cheap, very expensive. Yeah. Inside Arabian Sea, this one 41 level water. Okay. You are interesting, I will demo. New demo? Operating Yeah. water level demo. You stand here middle. I Yeah. will demo. What can I pull? Yes, you want try pull, I will take videos. I want to try. Meg akarom próbálni húzni. Na, tehát így leereszti amúgy. Hát kíváncsi vagyok, hogy mennyire fog lehúzni, de mástól úgy hallottam amúgy, hogy 200 ér. 200 az ilyen normál ár, hogy ezt így You kipróbálni. want take videos on here. Picture the you. Ya boca da muna le lo kya mai.
All video recording. This one no price. But, how much you charge You're for happy this? you and good gift. Wait. Hey, wait, okay. Tehát itt várnunk kell, valamit itt csinál. Húha. Itt emelkedik. Ma megy bele, de tele van növénye. De it's full of... No working time, only too much speed water, current water. Yeah, but there's the Only morning plants. starting. Your black water coming here, pollution. Yeah. Okay, you want try pull, I will take video. Come on. Which one drop? Na, hát akkor próbáljuk meg. Na, ez most érdekes lesz. Nekem kell húzni, oké? Oké. Ulala. Ulala! Ulala! Hát ezért nem is. But there is no fish. No fish. Demo. Oké. Na. Hát mondjuk az az elszomorító, hogy ez bele sem ment a vízbe. De csak megpróbáltam húzni. Hát, ja, amúgy nem épp könnyű húzni. De hát 3-an húztuk. Hát végül 200 rúpiát adtam neki, de szerintem még az is sok volt azért a pár percért. Azt mondta nekem 4000-5000, hát biztos. Aztán már 500-at mondott, de szerintem ez is amúgy itteni árakhoz ez amúgy bőven elég. Tudok más is, aki ennyit fizetett, és hát ettől többet amúgy, mert annál legalább a hálót is belengedték, de most még a hálót se engedték bele. Úgyhogy valójában csak ez ilyen bemutató volt, úgy rendesen bele se lett engedve. De hát nem is lehet, mert tiszta növényzet. Na hát akkor menjünk le a tengerpartra, nézzük meg, hogy ez itt milyen. Rengeteg szuvenírárus van itt. Na. Úgy rengeteg a helyi turista. De hát amúgy vannak amúgy külföldi turisták is. Na, valójában ez a tengerpart. Amúgy szép. Úgy látom, hogy itt a helyiek halásznak, valamit itt próbálkoznak, úgyhogy lehet, hogy ez amúgy érdekesebb lesz, mint az. Na, szerintem azt várják, hogy egy kicsit kitisztuljon, ne legyen annyi növényzet, hogy rábírják dobni. Ez ilyen olmos valami, hogy kövek vannak rárakva. Tehát, hogy így dobják, így ráesik a halra valahogy, és akkor, ahogy felhúzza, úgy benne marad. Remélem mindjárt megmutatja. Na, próbálja. Pont most nem látszott. Ja, hogy viszi el az áramlat. Próbálja húzni szépen. Ja, az a háló. Hát kíváncsi vagyok, hogy fogok te valamit. Ja, nem volt semmi. Tehát India nem csak a szemét, meg a mocsok, meg a nyomor, és a következő pár videóban amúgy ezt szeretném bebizonyítani, mert itt dél, az különösen ez a része, az amúgy a természetről, a nyugalomról szól, és hát van itt bőven természet, meg méghozzá nagyon gyönyörű. Na, itt megfagyit árulnak. Ice cream? What ice cream do you have? Mango, tender Mango. coconut, jackfruits, Mango. mango. Yes, thank you. Na, itt a kis kanala.
Ott van bent. Bent van a fagyi. Úgyni. Perfect, thank you. Can I 50 rupees. can I pay? Yes. Yeah. Yeah, okay, thank you. Na, hát akkor nyalogassuk el ezt a mangós fagyit. Ebben a brutál környezetben itt. Finom. De amúgy annyira nem intenzív mangó. Nem is vártam el amúgy. A lényeg, hogy hideg, frissítő és édes. Ki jó fagyit akar enni, az menjen olaszba. Brutál ez az udvar itt. Úgy látom, el van hanyagolva, de nekem úgy épp így tetszik. Nagyon szép és zöld. És amúgy itt az óceán, az a fele, ez itt meg egy folyó torkollik bele. Tehát azért ott amúgy akkora hullám nem volt, itt meg már egyre nagyobbak. És akkor azért jön megy a zöld, sok növény a folyóból bele így az óceánba. Hát itt valamilyen kis térre érkeztem. Na úgy elég ilyen jó hangulata van a helynek. Na itt már vadabbak a hullámok. Egyszerűen nem hiszem el, hogy mekkora különbség van tényleg India egyik része a másik része között. Ott tényleg az a nyomor, tömeg, egymás lögdöszik. Itt meg annyi hely van, az óceán, friss levegő. Nagyon jó. Hi! How are you? Meg az emberek is olyan kedvesek. Nézd, de neki még szárnya is van. Mindjárt repül. Na, itt is egy kis tengerpart vidész. El sem tudom mondani amúgy, hogy mennyire megkönnyebbülés, megnyugvás ez nekem itt. Ó, szeretek természet közelben lenni, de jó az őrültség, az a nagy tömeg, meg káosz, de csak rövid időre, hogy az ember megtapasztalja, és aztán jobban értékeli ezt a paradicsomot, ami itt van. Hát igazából akkor én itt be is fejezném a videót. Igazából ez egy nagyon családbarát hely, meg kezdőknek is jó, aki még soha nem járt Indiában, amúgy nagyon ajánlom. Nem túl zsúfolt, a helyek is kedvesek, meg gyönyörű. És kíváncsi vagyok, hogy nektek mi a véleményetek erről a csodálatos helyről, úgyhogy nyugodtan írjátok meg a kommentbe, meg bármilyen javaslatot szívesen fogadok, és hogyha esetleg van olyan hely, amit szívesen látnátok, vagy amiről szeretnétek videót, szívesen hallom, vagy olvasom. És a következő videóban felfedezem jobban helyiek által lakott környéket, ami nem annyira turistás, talán még halpiacot, vagy egy jó halvacsorát, úgyhogy tartsatok velem, majd meglátjátok a következő videóban. Sziasztok!